A műsor főtámogatója az MVM. A műsort támogatta a Vízangyal. A tehetségek támogatója a MET csoport. A jövő legnagyobb klasszikus zenei sztárjai egy fenséges helyszínen, a Liszt Ferenc Zeneakadémia nagytermében Budapesten. Az elmúlt évek kiemelkedő tehetségei és újabb felfedezettjei a virtuózok Visegrádi 4+ idei döntőjében. Magyar, cseh, lengyel és szlovák versenyzők, valamint színpadra lép több a háború miatt otthonát elhagyni kényszerült ifjú ukrán tehetség is. Minden eddiginél nagyobb zsűri, élükön a világhírű operaénekes Maestro Plácido Domingo. Nagyon megható volt. Hauser. Fejlődsz, minden évben egyre jobb leszel, nagyon büszkék vagyunk rád. Dimas. Azt hiszem, arra születtél, hogy megváltoztasd ezt a világot. Miklós Erika, Keller András, Plácido Domingo Jr., Gabriela Rachidi, Pablo Sainz Villegas, Harvey Goldsmith. Egyszerűen zseniális volt. Fantasztikus extra produkciók a zsűritagok részvételével. A szakma nagyjai a mentorok, akik jó tanácsaikkal segítik a versenyzőket. Köszönöm. A harmónia. Ne hozz rám szégyent. Nem fogok. A műsorvezető ismét a lengyel show műsorok királynője, Ida Novakovska. Igen! A backstage-ben a magyar virtuózok széria egyik legsikeresebb győztese a zongorista Boros Misi és az opera nagykövet Bátor Anna. Úgy örülök, hogy itt lehetek veled, Misi. Országonként egy győztes. A fiatalok a pénznyereményen felül házi hangstúdiót és fellépési lehetőséget nyerhetnek. Felemelő és megható pillanatok. Könyvbe lábadt a szemem. Lenyűgöző tehetségek és a zeneirodalom csodás darabjai. Szeretnélek meghívni az egyik koncertemre különleges vendégként. Ez a Virtuózok Visegrádi 4+, az egyedülálló nemzetközi klasszikus zenei tehetségkutató. Kezdődjön a verseny! Jó estét! Egy év elteltével újra itt vagyunk Budapesten. Ezúttal egy igazán mesés helyszínen, a Zene templomában, a Liszt Ferenc Zeneakadémia nagytermében. Számos világsztár állt már itt ezen a színpadon. De ma este a klasszikus zene jövőjét jelentő fiatal tehetségek, a 4 visegrádi ország ifjú virtuózai lépnek fel. Ma este két magyar, cseh, szlovák és lengyel versenyző mérkőzik meg a világhírű sztárokból álló zsűri előtt. Az 5000 eurós fődíjért. Ez az évad azért is különleges, mert többnyire olyan fiatal tehetségeket láthatunk majd, akik már szerepeltek a műsorban vagy a virtuózók koncertjein. Idén különleges vendégeink is érkeznek. Fiatal ukrán tehetségek, akik a háború miatt kényszerültek elhagyni a hazájukat. Ma ők is itt lesznek velünk. Kezdődjön tehát a verseny. Ismerkedjünk meg az idei évad zsűriével. A zsűri elnöke az opera történetének egyik legnagyszerűbb és legbefolyásosabb énekese, egyben elismert karmester, Maestro Plácido Domingo. 150 opera szerep, több mint 4000 előadás és 12 Grammy-díj fűződik a nevéhez. Pontegyenlőség esetén az ő szavazata dönt a győztes személyéről. Én már 7. éve kísérem figyelemmel a virtuózok produkciót és a belőle kikerülő fiatal tehetségeket. A maestro fontosnak tartja, hogy személyes jelenlétével is segítsen színpadi rutint szerezni az ifjú zenészeknek, ezért szívesen lép fel közösen a virtuózok tehetségeivel nagyszabású koncerteken, jótékonysági rendezvényeken.
Idén először a zsűriben a kazakh szupersztár énekes Dimas Kudaibergen, a klasszikus és a modern műfajokat mesterien elegyítő énekes és zeneszerző világszerte arénákat tölt meg. Rajongói nem csak a művészetéért, de személyiségéért is imádják. Ez a műsor segít megmutatni nekünk, hogy hogyan kell szeretni és tisztelni egymást. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. Ez nagy megtiszteltetés. Hauser, a több milliós követőtáborral bíró horvát sztárcsellista zenéjében nagy sikerrel ötvözi a klasszikus és a modern műfajokat. Évek óta visszatérő zsűritag és a Virtuózok tehetséggondozási program megalapítója. Nagyon fontos, hogy támogassuk a fiatal komoly zenészeket, mert a klasszikus zene sajnos nem túl népszerű a fiatalabb generációk körében. Ezért nagyon igyekeznünk kell a klasszikus zenét népszerűsíteni. Kár, hogy nem hallhatunk ilyen zenét gyakrabban a rádióban és a tévében. Ezért is rendkívül fontosak az ilyen műsorok. Ugyancsak először a nemzetközi zsűriben Keller András Kossuth és Liszt Ferenc díjas magyar hegedűművész karmester, a Concerto Budapest zeneigazgatója, a magyar válogató zsűriének elnöke. Minden nap zenélhetünk. A legcsodálatosabb adománya a zenének az, hogy nekünk 1000 életünk van. Minden nap szerelmesek lehetünk, meghallhatunk, föltámadhatunk. Ezt a zene minden nap megadja nekünk. Szintén először ül a zsűriasztalnál Plácido Domingo Jr. énekes zeneszerző, a Virtuózok főcímdalának alkotója, a korábbi évadok egyik mentora. Elengedhetetlen, hogy szeressék, amit csinálnak. Elkötelezettnek kell lenniük, és jól kell érezniük magukat, amikor fellépnek. Mert ha kényszerként élik meg, azt a közönség és a bírák is érezni fogják. Ezért el kell engedniük magukat, és élvezniük kell a pillanatot. Pablo Sainz Villegas gitárművész, akit hazájában úgy neveznek, a spanyol gitár lelke. Több mint 40 országban lépett már fel, egyebek mellett a berlini, az izraeli és a Los Angeles-i filharmonikusokkal. Manapság a világban nagy szükség van az emberségre, és a zene ezt meg tudja adni. A zene az emberi létet fejezi ki. A zene az érzelmek nyelve. A zene egyesíti a világot, kifejezi az emberek létének közösségét. A zenében minden ember egyenlő. Miklós Erika, magyar koloratúr szoprán operaénekes, a világ legnevesebb operaházainak állandó vendége, a hazai és a nemzetközi virtuózok műsorok állandó magyar zsűritagja. A zene, a művészet az, ami szerintem még gyógyítani képes. És ha ebbe belegondolok, akkor talán ez a legerősebb küldetése a zenének, és főleg a klasszikus zenének, ami egyszerűen egy ilyen dimenzió nélküli, határtalan valami, és talán ez az időtlenség ad valamilyen gyógyírt, és az a hangulat, amit a zene fel tud ébreszteni az emberben. Gabriela Rachidice, zenei és művészeti producer, a nemzetközi Český Krumlov komoly zenei fesztivál igazgatója, többek között Maestro Plácido Domingo koncertjeinek producere. A küldetésünk az, hogy segítsük és támogassuk a fiatal művészeket, hogy nagy közönség előtt játszhassanak. Ezért vannak a zsűriben olyan óriási művészek, mint Plácido Domingo vagy Hauser, akik színpadra tudják vinni ezeket a fiatal tehetségeket, és be tudják mutatni őket a nagy arénák közönségének. Ezen kívül tanácsokkal is segítenünk kell őket, így támogatva őket pályafutásuk kezdetén. Harvey Goldsmith koncertek, jótékonysági rendezvények és televíziós műsorok legendás producere és promótere. A valaha volt két legnagyobb jótékonysági zenei esemény, a Live Aid és a Live Aid koncertek életre hívója. Én nem vagyok a zenei precizitás szakértője. Nem ez az erősségem. Az én szakterületem annak megítélése, hogy egy előadó meg tudja-e érinteni a közönség szívét. Ha ezt érzem és ezt látom, ha leköt egy előadó, akkor az a tehetség jele. Üdvözöljük a Virtuózok zsűri tagjait, és természetesen külön köszöntjük a zsűri 3 új tagját. Örülünk, hogy itt vagytok!
A gyerekek a zene nyelvén szólalnak meg. Előadásaikat pedig a Pannon Filharmonikusok kiváló művészei segítik, Bogányi Tibor vezetésével. Üdv! Most bemutatjuk csodálatos mentorainkat, akik segítettek versenyzőinknek a döntőre való felkészülésben. A Virtuózok Visegrádi 4+ döntős versenyzőit minden évben neves szakemberek segítik tanácsaikkal a fellépések előtt. Hihetetlen. Köszönöm szépen. Köszönöm. Idén ismét mentoraink között van az észt szoprán énekes Elina Necsajeva. A virtuózok küldetése csodálatos. Több ilyen műsornak kellene lennie. Az álmom, hogy segíthessek a fiatal zenészeknek, különösen az énekeseknek. Szia, Péter vagyok, a mentorod. Péter Valentovics, szlovák zongoraművész és karmester. A virtuózok sok lehetőséget kínál a gyerekeknek. A nehézség az, hogy általában nincsenek hozzászokva ez a hangzáshoz, mert többnyire egyedül játszanak. A zenekari kíséretre sokszor várni kell, ezért a fiatal tehetségek számára nagyon fontos ez a tapasztalatszerzés. És Petar Csulics, horvát gitárművész és zeneszerző. Büszke vagyok rá, hogy ismét itt lehetek. Annak is örülök, hogy ismét egy hárfás versenyző mentora vagyok. Nem túl gyakran adódik lehetőség arra, hogy valaki klasszikus zenét adjon elő a tévében, így azt hiszem, ez tökéletes motiváció a versenyzőknek, hogy megmutassák magukat, és hogy talán egy nap sztárrá váljanak. Idén 3 új mentor is csatlakozott a csapathoz, akik szintén iránymutatásukkal segítik az ifjú tehetségeket. Hello! Elnézést a zavarásért, Klára. Én pedig Gosá. Klára Dent Bogányi, osztrák oboaművész és tanár. Idén vagyok itt először mentorként a Virtuózok műsorában. A Concerto Alapítványt a férjemmel közösen alapítottuk Magyarországon. Úgy gondolom, hogy a műsor nagy segítséget nyújt a fiatalabb generáció számára, hogy megmutassák, mire képesek. Tökéletesen illeszkedik a célunkhoz. És ez most itt szuper volt. Bátor Tamás, magyar operaénekes. Akik itt fináléba kerülnek, azok különösképpen tehetséges gyerekek. És figyel rájuk a világ. Itt kamerába, zenekarral játszanak, fantasztikus zsűri előtt. Ez egy nagyon nagy kihívás, nagy megpróbáltatás, de úgy láttam, a gyerekek ezt bírják. Bogányi Gergely, magyar zongoraművész. Szia, Teó! Hogy vagy? Nagyon jól. Rég láttalak. Bizony. Felnőtté válni a legnehezebb dolog az életben. Ez egy érzékeny terület. Ezért nekünk nagyon oda kell figyelnünk, mert mi tudunk a gyerekeknek valódi értéket és tudást adni. És a 2 backstage műsorvezetőnk a színfalak mögött várja a versenyzőket. Boros Misi a Virtuózok első évadának győztese, aki évek óta a világ legnagyobb koncerttermeinek rendszeres sztárfellépője, és műsorvezetőtársa Bátor Anna, az opera nagykövete. Üdvözlünk benneteket is a műsorban! Készen álltok? Szia, Ida! Mi készen állunk? Igen, és örülök, hogy itt lehetek veled, Misi. Ezúttal egy teljesen más szerepben láthatunk téged, mégpedig műsorvezetőként. Köszönöm, Anna, így igaz. Nagy öröm számomra, hogy itt lehetek. Most nem zongorázom, hanem beszélek. De a lényeg ugyanaz, kifejezni valamit, ami igazán nagyszerű. Nagyon drukkolok a magyar versenyzőknek. Természetesen, ezért azt üzenjük. Sok szerencsét, Magyarország! A zsűri minden előadás után szóbeli értékelést ad, és titkos szavazással 1-től 10-ig pontozza a versenyzőket. A pontszámokat a műsor végén összesítjük. Minden országból a legtöbb pontot elérő versenyző nyeri a fődíjat és a további nyereményeket. Már is mutatjuk, hogy mik ezek. Az 5 ország fődíjasainak nyereménye a bruttó 5000 eurós pénzdíj mellett az ADM Audio felajánlásából egy házi hangstúdió rendszer. A műsor győztesei és különdíjasai fellépnek a Concerto Budapesttel a Zeneakadémia nagytermében, emellett több más koncertfelkérés és különdíj is gazdára talál. Az ezüstérmesek nyereménye egy hollóházi porcelánhegedű és egy koncertfellépés a Magyar Rádió zenekarával a Zeneakadémia nagytermében.
Folytassuk a műsort egy igazán különleges tehetséggel. Ez a versenyző élő példája a műsor inspiráló erejének. A 11 éves fiatal zongoristát gyakran hasonlítják Boros Misihez, aki ugyanennyi idős volt, amikor megnyerte a tehetségkutatót. Családtagjai lelkes virtuózok, rajongók. Ádámot pedig két kedvence, Boros Misi és Theo Gertler ösztönözte arra, hogy jelentkezzen a versenyre. Szeret focizni, és a Rubik kockát is szívesen forgatja, de a zongorázás a legfontosabb az életében. Köszöntjük Balog Ádámot Magyarországról! Ide tudtad varázsolni közénk Mozartot, aminél nagyobb köszönetet nem tudnék mondani. Nagyon jó érzés volt, amit mondott a zsűri. Egy pillanat, gyertek! Balog Ádám vagyok, 11 éves, Bodajkról érkeztem, és zongorán játszom. Gyere ide a pulpitusra, Balog Ádám! Székesfehérváron, az általános iskolában 6-os vagyok. Mozart is ilyen fiatalon kezdte. Csupa zene volt, és csupa öröm. Mint ahogy ez a zene is, csupa öröm, yeah? 5-en vagyunk a családban. Van egy bátyám, egy öcsém és a szüleim. Apukám gépészmérnök, anyukám német tanár Móron. Nagyon sokat szoktam zongorázni, de amikor nem zongorázok, akkor szívesen Rubik kockát forgatok, vagy focizok. Fociból dekarekordom 72, és Rubik kockából a rekord pedig 22 másodperc. A legkülönlegesebb zenei élményem az az volt, amikor a Szent István Filharmonikusok zenekara kísért engem. Nagyon különleges érzés volt, amikor az öcsémmel felléptünk ott, mert ekkora közönség előtt még nem játszottunk, és ez volt a második zenekari fellépésünk. Azért jelentkeztem a virtuózokba, mert nagyon sokat szoktam gyakorolni, és szeretném, hogyha minél többen hallhatnák a játékomat. Ádámmal nagyon könnyű együtt dolgozni, de ez a tapasztalatom minden igazán tehetséges gyerekről, hogy nagyon jól meg lehet találni a hangnemet. Igen, nagyon szép. Ezeken a helyeken hallod, hogy egy picit a jobb kéz lehetne több, mert ott van általában a dallam, és az nagyon jól esne a hallgatóságnak, hogyha nem kellene nagyon figyelnie, hogy szól, hanem ilyen kényelmesen hallaná, hogy hú, de szép ez a dallam. Például itt. Próbáltunk egy kicsikét, egy pár részt kigyakorolgattunk, utána eljátszottuk, mondta is, hogy jobb volt. Úgy bizony. Bizony. Hallod, hogy most mennyivel sokkal jobb? Pici változtatás, de sokkal jobb lett tőle. A fellépés előtt nem szoktam izgulni, mindig arra törekszek, hogy minél jobban sikerüljön. Ez most is így lesz. Figyelünk majd! Figyelünk csak, mint szoktad! Gyerünk, Ádám! Gyerünk! A legnagyobb vágyam a zenével az az, hogy a Carnegie Hall színpadán felléphessek, és hogy eljuthassak koncertezni Párizsba, New Yorkba és Londonba. A színpadon Balog Ádám Magyarországról.
Gratulálok, Ádám! Köszönöm. Köszönjük, ez egy nagyon érett előadás volt. És a technikád? Én nem vagyok a zongora szakértője, de azt hiszem, ez nem volt egy könnyű darab. Ugye jól gondolom? Igen, jól látod. Legalább ezt eltaláltam. Alig várom a zsűri véleményét. Szerintem ők is el lesznek ragadtatva. Ezt lefogadom. Placido Domingo Jr. Ádám, a játékod hibátlan volt. A kifejezésmódod, a crescendóid, a diminuendók, a frazeálás. Felnőtt szinten játszol, olyan vagy, mint egy tökéletes gép. De az volt a benyomásom, hogy csak a kezeddel játszottál a zongorán. Nem a teljes lényeddel. Téged hiányoltalak. A technikád tökéletes, abszolút hibátlan. Szinte hihetetlen, elképesztő. Mesés. Köszönöm. Tökéletes technika, így van, és ebben a korban ez elég nagy teljesítmény. Ugye, Erika, te mit gondolsz a technikáról és a szenvedélyes előadásmódról? Engem nem érdekelt a technika, mert én tudtam, hogy tényleg perfekt, Ádám. Egyszerűen az a tisztaság és ártatlanság, ahogy ott ültél, és úgy eszembe jutott, mert elképzeltem, ahonnan te származol, azt a helyet, hiszen a szomszédban laktam nagyon sokáig. Arról a kis településről eljönni egy ilyen nagy koncertterembe, eljutni egy ilyen szintre, szerintem ez az, ami megható és fantasztikus, te abszolút a mai modern virtuózok emblematikus figurája vagy. 100%, hogy most nagyon sok gyermek és fiatal fogja a szüleit nyaggatni, hogy ők szeretnének zenét tanulni, mert pontosan olyan vagy, aki után az ember igenis oda akar ülni a zongorához, és elhiszi, hogy tud majd játszani. Egyáltalán játszottál már zenekarral? Igen, kétszer is. Kétszer is? Ugyanezt, igen. Hát figyelj, fantasztikus vagy. Felélesztettél minket. Felélesztettél. Ebben mind egyetértünk, Maestro. Neked hogy tetszett az előadás? Az jutott eszembe, hogy Mozart és Beethoven nagyjából annyi idős lehetett, mint te most, amikor elkezdték játszani ezeket a szonátákat. Az érettséged lenyűgöző, és szinte kicsordul a könnyem, ha arra gondolok, milyen pálya vár még rád. Amikor valaki ilyenkorban már igazi művész, az képes lesz hírnevet szerezni az országának. Szóval gratulálok. Köszönöm. És ez még csak a kezdet. Gondoljanak bele, mit tartogat még a jövő? Pablo? Szép előadás volt, köszönöm szépen. Nagyon inspiráló a játékod. És van valami a személyiségedben, ami a zene nyelvén szólal meg. A zene benned él, és természetes részed. Nagyon tetszett az az elegancia és természetesség, amivel olyan könnyedén megszólaltattad ezt a zenét. Alig várom, hogy lássam, ahogy zeneileg felnősz a következő években. Mert látható, hogy nagyon jó kezekben vagy, és van lehetőséget kibontakozni az önkifejezés terén, bemutatni, hogy ki is vagy te valójában. És az nem mindennapi dolog, hogy már most is önmagad tudtál lenni, ahogy ezt a Haydn művet előadtad. Nagyszerű zenész vagy, köszönöm. Köszönöm. Köszönjük szépen. Nagyon büszke lehetsz magadra, ahogy én is büszke vagyok rád. Játszhatok veled egy hangot, csak hogy elmondhassam, hogy együtt zenéltünk. A jövő Mozartjával rendben, csak egy hangot. Mindegy melyiket, ülj le. Ez az, igen! Köszönöm szépen! Gratulálunk! Lenyűgöző voltál. Csodálatos előadás volt, pacsit kérek. Most már pihenhetsz. Nagyon jó érzés volt, amit a zsűri mondott, de annak kifejezetten örülök, hogy Miklós Erika is megdicsért. Itt van ennek az ideje, bizony. Nagyon ügyes vagy. Gratulálok. Nagyon fantasztikus volt. Ügyi vagy. Ennyi ölelést, ennyi puszit, hát még bőven megérdemelsz még többet. Ugye te is ezt a darabot játszottad 11 évesen, te is ezt a darabot játszottad? Igen ám,
de én is ezt a darabot játszottam 11 évesen, de és megvan róla a műsorfüzet, csak nem ugye akkor még nem volt Virtuózok, hanem egy koncerten, és nagyon emlékszem, hogy milyen élmény volt, úgyhogy most kétszeresen is átéltem ugyanezt. És hát van a családban akkor... még, aki zongorázik. Mit szóltatok fiúk a tesójátékához? Hát, nagyon jó volt, nagyon tetszett. És a büszke nagypapa lehet, hogy ő izgult a legjobban? Hát én biztos vagyok benne, hogy én. Biztos. Ádám, nagypapától milyen tanácsot szoktál kapni? Hát papa nem inkább ilyen technikai, hanem ilyen zenei dolgokat szokott mondani, és akkor azokat megteszem néha, amikor van rá lehetőség, hogy odaüljön mellém. Fantasztikus együtt látni a családot, a tanárnőt, aki itt van, támogat téged, nagyszülőkről nem is beszélve, úgyhogy gratulálok ehhez is. Látszott a játékodon, hogy nagyon magabiztos vagy, ehhez szükséges ez, és ez nekem is megadatott, úgyhogy szívből gratulálok ehhez is. A madarak azt csicseregték, hogy te a jövőben bizony turnézni fogsz, mint maga Liszt Ferenc is, és olyan nagy bulikat fogsz te csapni, mert hogy a közönség annyira fog tombolni. Ez az álom? Biztos. Biztos? Hát nem. Akkor erre kezet rázunk. És most lássuk a pontszámokat. Kérem a zsűrit, hogy írják fel a pontszámokat, és helyezzék a lapokat lefordítva az asztalra, hogy senki más ne lássa. Rendben? Perfect. A most következő versenyző különösen kedves számomra, ami talán érthető is, hiszen ő képviseli az országomat. Ő egy tehetséges lengyel oboaművész, aki idén lett 18 éves. Elköltözött otthonról, jelenleg a Katowicei Zeneakadémiára jár, és csak arra vár, hogy érett virtuóz oboajátékával és mély zenei érzékenységével ismét lenyűgözzön minket. Gosia, ahogy mi lengyelek hívjuk őt, a felnőttkor szépségeit és nehézségeit kezdi felfedezni, és megtapasztalni a mindennapi életben, és ez természetesen a muzsikálása is tükrözi. Bemutatom nektek Malgorzata Csieszkot Lengyelországból. Szia! Nagyon örülök, hogy megismertek. A nevem Malgorzata Csieszko, 18 éves vagyok. Lengyelországból jöttem, és oboen játszom. Jelenleg a Katowicei Zeneakadémián tanulok, Piotr Pic professzor osztályában, és az alapképzés első évfolyamát végzem. Számomra az oboa kiszámíthatatlan hangszer, ezért minden jól sikerült előadás, olyan nekem, mint egy győzelem. Tavaly, bár nem jutottam be a döntőbe, sok pozitív visszajelzést kaptam a zsűri tagjaitól. Úgy szólaltattad meg a művet, ahogy egy igazi díva énekelni, egy igazi dívát hallhattunk az oboán keresztül. Színpadra születtél, és rendkívül muzikális vagy. La favorita. Most már stabilabb a hangszínem, és jobb az intonáció. Azt hiszem, hogy zeneileg is felnőttem. Szia! Elnézést a zavarásért, Klára vagyok. Szia, Gosia vagyok, örülök, hogy megismerhetlek. Én is örülök a találkozásnak, és nagyon örülök, hogy játszol a döntőben. Gratulálok. Köszönöm szépen. Senki nem érti úgy az oboistákat, mint egy másik oboaművész. Ezért a Klárával való találkozás hihetetlen élmény volt, csodálatos zenész. Még az oboáját is maga álmodta meg. Rendben. Nagyon szép a hangszín. Nagyon tetszenek a hosszú frázisok, amikbe már az elején belekezdesz. Oboán játszani, különösen az elején, nagyobb kihívás, mint más hangszereket megszólaltatni. Erősen kell fújni, mert a fúvóka nagyon pici, és csak kevés levegő fér át rajta. A fúvósoknál a légzés a zene részét képezi. Úgyhogy szerintem nagyon fontos lenne, hogy a közönség hallja, ahogy lélegzel. Rendben, úgy lesz. Williams. Eleinte csak szólistaként tekintettem magamra. De most már új perspektíváim vannak, aminek nagyon örülök. Egy jó barátommal, Mikolájjal vagyok itt, aki szintén zenész, és brácsán játszik. Kitaláltam, hogy a közösségi médián közzéteszem, hogy gyakorolok. Így 8000 új követőre tudtam szert tenni. Ha mindennapi gyakorláson túl is van valami érdekesség, mint például ez a verseny, azt is szívesen megosztom.
Az idei versenyen az a célom, hogy a lehető legjobb teljesítményt nyújtsam, és megmutassam, hogy zeneileg és technikailag is fejlődtem. Nem a győzelem a fő cél, de nem is bánnám, mert szeretnék egy új oboát venni. A színpadon Małgorzata Czesko Lengyelországból.
Gosia! Brawo! Gratuluję, no przepięknie było. Zadowolona? Rendben, azt mondja elégedett, akkor én is az vagyok. Nemrég léptél fel Berlinben, ugye? Igen, a nyaralás részeként. Zenekarral? Igen. És milyen volt az a zenekar a Pannon filharmonikusokhoz képest? Hát nem könnyű összehasonlítani a kettőt, mert ott a zenekar tagjaként játszottam, itt pedig szólistaként. De szerintem minden zenekar csodálatos a maga módján. Ez igaz, bizony. Kíváncsi vagyok, mit gondol Dimas erről az előadásról, halljuk. Őrület, amit csinálsz. Teljes őrület. Remélem, hogy a mai fellépés révén még több lehetőséged lesz megmutatni a tehetségedet az embereknek szerte a nagyvilágban. És ha benne vagy, meghívnálak téged egy koncertemre különleges vendégként. Ha te is szeretnéd. Ejha! És ha érdekel a lehetőség. Vigyél magaddal, kérlek, amikor felléptek. Szóval remélem, hogy hamarosan nagyon-nagyon népszerű és nagyon-nagyon híres leszel. Köszönöm szépen. Sok sikert kívánok neked. Harvey, mit tudsz ezekhez hozzátenni? Hová hívod meg Mágodzsátát? Kiváló előadás volt. Számomra olyan furcsa ez a hangszer. Valahogy Indiára emlékeztet a hangja, mintha a víz hangja lenne, de mindegy is. Szerintem rendkívül jól adtad elő a művet. Vaughan Williams zenéjében és hangzásában van valami lírai, amitől könnyen befogadható lesz. Tehát nagyon jól működött a dolog. Úgy gondolom, hogy a Dimas által tett ajánlat fantasztikus, és szerintem nagyon érdekes lenne az ő közönség előtt fellépned, mert szerintem teljesen más élmény lesz. Fantasztikus lenne. Köszönöm. Alig várom. És mit mond Plácido Domingo Jr.? Lesz újabb meghívás? Nos, először is... Már tavaly is jó volt hallgatni téged. És nyilvánvalóan folyamatosan fejlődsz. A gyengém ez a darab, mert évekig foglalkoztam Vaughan Williams zenéjével, amikor zeneszerzést tanultam, és nagyon kedvelem őt. Elrepítettél az angol vidékre, és szerintem gyönyörű, ahogy lélegzel és énekelsz ezzel a hangszerrel. Olyan, mintha együtt sírnál és nevetnél vele. És igazán szép hangszerré teszed. Persze valójában ez egy nagyon nehéz hangszer a fúvóka miatt. Nem olyan, mint a klarinét vagy más hangszerek, mégis ugyanolyan széppé válik a kezeid között. Szóval gratulálok, szépen játszol, és a legjobbakat kívánom neked. És biztos vagyok benne, hogy a te gyönyörű játékod Dimas hangja mellett mennyei lesz. Majd csak azt kell eldöntenetek, hogy melyik szólom legyen egy oktávval magasabban, mert nem vagyok biztos benne, hogy lehet énekelni az oboánál magasabban. Ezt majd kitaláljátok, addig is gratulálok. Köszönöm. Majd megoldják. Közösen kitaláljátok. Én pedig majd beszámolok az eredményről, mert biztosan nem hagyom ki a koncertet, már alig várom. Nagyon büszke vagyok rád. Igazán csodálatos voltál. Látod, a felnőttkor nem is olyan rossz, ugye? Nem. Virtuózként a felnőtt élet is szép, és te már felnőtt vagy. Gratulálok még egyszer. Bravo! Bravo! Amikor meghallottam Dimas ajánlatát, teljesen ledöbbentem. Olyan gyorsan és váratlanul ért. Meghívott az egyik koncertjére, ami fantasztikus, szinte felfoghatatlan ez a lehetőség. Szóval nagyon megdöbbentem. A hangszíne bársonyos volt, pedig a pianissimo részek nagyon nehezek. Igen. Nagyon nehezek ezek a részek. Pont igen, bonyolult pianissimók. Nem könnyű ez a darab. Hallgatva nem tűnik nehéznek, de játszva mégis az. Üdvözlünk téged! Üdvözöllek! Gratulálok! Gyönyörű volt. Gratulálunk. Köszönöm. Gratulálok. Szép volt. Milyen volt a virtuózok színpadán? A színpad gyönyörű, és a zsűri is csodálatos volt. És természetesen a zenekar is lenyűgöző volt. Szóval egy ilyen versenyen játszani egyszerűen csodálatos. Gosa, mi a terved arra az esetre, ha megnyered a fődíjat? Hűha, azért még az egyáltalán nem biztos. De ha nyernék, azt hiszem a pénzt egy új oboára költeném, mert az enyém már ketté repett.
Látom. És most kérem, hogy pontozzátok Mágor Zsata produkcióját a lapokon. Kedves zsűritagok! Nagyon köszönjük a pontszámokat, a visszajelzéseket és a lelkesedéseteket. És egy nagy tapsot a zenekarnak. Igen. A következő szlovák versenyző egy évvel ezelőtt tűnt fel a virtuózokban, amikor is csodálatos hegedű játékával kápráztatta el a zsűrit. Akkor az elődöntőig jutott, de most be akarja bizonyítani, hogy helye van a győztesek között. Egy éven át minden egyes szabad percét gyakorlással töltötte, minden korábbi kritikára odafigyelt és beépítette a játékába. Úgy érzi, hogy azóta sokkal magabiztosabb lett a színpadon, és készen áll arra, hogy még több emlékezetes pillanatot szerezzen nekünk itt, a Virtuózok színpadán. Köszöntsük tehát egy újabb fiatal tehetséget ezúttal Szlovákiából. Tehát Nina Boczkajová. Bocskájová. A nevem Nina Bocskájová. 14 éves vagyok, és Tapolcsányból származom, ami egy szlovák város. A hangszerem a hegedű. Rendben, Nina. Bemutatom a Pannon filharmonikusokat. Üdv! Ne feledd, hogy a saját tempódban játsz. Most elkezdünk valamilyen tempót, de én mindig menni fogok utána. Rendben. 7 éves koromban kezdtem hegedülni tanulni. Különös kapcsolat fűz a hangszeremhez. Ő egy Warneri másolat. A tiéd. Gratulálok. Nagyon köszönöm. Rácz Pali bácsitól kaptam tavaly. Nagyon hálás vagyok érte. Pali bácsi hihetetlen ember. Ezen fogok játszani a versenyen is, mert mióta megkaptam, nem is játszottam más hangszeren. Ismét meghívást kaptam a Virtuózok műsorába. Bravo, Nina! Köszönjük a csodálatos előadást! Most nagyon örülök, mert a darabot, amit hoztam, már 6 hónapja tanulom, és nagyon szeretem. Amikor a mentorommal gyakoroltam, először kicsit izgultam, de aztán elkezdtem élvezni a dolgot, mert ő egy nagyon kedves ember. Tényleg jó tanácsokat kaptam tőle. A hang és a technika szép, de más is fontos. Azt a tanácsot adta, hogy mutassam ki az érzelmeimet, és teremtsek kapcsolatot a közönséggel. Tudom, hogy ez fontos, de sokszor elfelejtem. A versenyen itt van velem a tanárom is. Nagyon kedves hozzám, és nagyon örülök, hogy ezt is bevállalta a kedvemért. Hiszek benned. Sok sikert. Köszönöm. A fő célom a virtuózokban az, hogy jól érezzem magam a színpadon. Hogy a lehető legjobban teljesítsek. Hogy büszke legyek magamra, hogy mennyit fejlődtem tavaly óta. És hogy a közönség örömét lelje a zenémben. A színpadon Nina Boczkajová Szlovákiából.
Nina! Brava! Köszönöm. Ez gyönyörű volt. Milyen kapcsolata van egy zenésznek a hangszerével? Biztosan nagyon különleges ez a kötelék. Annyi biztos, hogy minden zenész sokat gyakorol, ezért sok időt tölt a hangszerével. Ettől különleges a kapcsolat. És ez többnyire szeretet, vagy néha utálod is a hangszert? Ha a gyakorlás közben mondjuk nem úgy jön ki a hang, ahogy szeretnéd,
Őszinte légy. Ha teljesen őszinte akarok lenni, akkor néha utálom is, de az esetek 90%-ában szeretem. Vagy talán több is, inkább 99%. És most hogy érzed magad? Imádtam. András, téged kérdezlek először. Mit gondolsz Nina előadásáról? Gratulálok! Nina, sok-sok szép dolog volt az előadásodban. Ha megengeded, lenne néhány apró építő megjegyzésem, egy kicsit több önbizalomra van szükséged. Amikor a színpadon vagyunk, éreznünk kell, hogy a zene ott és akkor születik meg. És ha ilyen módon te írod a darabot, akkor nagyobb biztonsággal, belülről fakadóan tudod előadni. Szabadabban tudod játszani. A technikával kapcsolatban annyit jegyeznék meg, hogy dolgozz a két kéz koordinációján, mert gyakran a jobb kéz csak követi a balt, ahelyett, hogy vezetne. De mindezek mellett csodálatos volt az előadás. Köszönöm szépen. Nagyon örülök, hogy újra látlak, mert sokat változtál. Egy valódi hölgy lettél, és egyre jobb és jobb zenész vagy. Emlékszem, hogy tavaly nagyon izgultál, de most már egyre jobb vagy. Ez a te utad. Gratulálok. Tetszik a változás. Nagyon lenyűgözött a hangszíned. Ez volt az első benyomásom. Nagyon tetszett. Meleg, szívhez szóló hangszín, szép vibrátokkal és szép kifejezésmóddal. Nagyon jó volt, és teli volt zeneiséggel. De számomra a zene több, mint zeneiség és technika. A zene a szenvedélyről szól. Meg kell mutatnod, hogy sebezhető vagy, és ki kell tenned magad azoknak az érzelmeknek, amelyeket a zeneszerző leír. Magadévá kell tenni a kottában megírt hangokat, és aztán ki kell szabadítanod belőlük a zenét. De ehhez a te személyiséged is kell. Szükség van rá, hogy elkötelezd magad, hogy sebezhető legyél, hogy higgy magadban. Válj egyé a hangokkal és a zenével, amit játszol. Mert a zene végső soron a történetmesélésről szól. Meséld el a történetedet. Meséld el nekünk ennek a gyönyörű darabnak a történetét, és tedd bele minden szenvedélyedet. Ha így teszel, könyv fog szökni a szemünkbe. Szóval nagyon köszönöm, és alig várom, hogy halljam, ahogy játszol a következő években. Hogy hogyan fejlődsz. Ó, Pablo! Amikor Ninát újra a színpadon látod, tiszta szenvedélyt fogsz látni. Ezt azért mondom, mert úgy gondolom, hogy a virtuózok fellépői többek között éppen azért szeretnének erre a színpadra lépni, hogy ilyen visszajelzéseket kapjanak, mint amilyeneket az imént hallottunk. Konkrét tanácsok Andrástól, szenvedélyesség Pablótól. Így kerek a történet, hiszen a zenének is sok oldala van. Harvey, te mit gondolsz? Úgy gondolom, hogy kiváló előadás volt, és szuperül játszottál. Szép zárszó. Kiváló előadás. Szuper játék. Brava, Nina! A színpadon kicsit ideges voltam, de egy idő után elkezdtem élvezni. Meg szoktuk említeni a szemkontaktust, de ő mintha csak azért csinálná, hogy kivívja az elismerésünket. Pontosan. Pedig lehet, hogy inkább azt javasolnám neki, hogy maradjon a saját világában, és vigyen el oda minket is. Számomra egy kicsit zavaró volt, hogy mindig a reflektorfényt kereste. De sokat fejlődött a legutóbbi alkalom óta. Azt se bánnám, ha becsukná a szemét. Lépésről lépésre fejlődik. Gratulálok, gyönyörű volt. Köszönöm. Csodálatos volt. Jó látni téged. Bámulatos volt. Teljesen lenyűgöző. Mit gondolsz a zsűri véleményéről, arról, amit az érzelmekről és a játékodról mondtak? Nagyon örülök, hogy elmondták, hogy mit gondolnak a játékomról. Megpróbálom megfogadni a tanácsaikat, amiket mondtak. Ha itt befejeztük a beszélgetést, mit fogsz csinálni? Szerintem iszom egy forró csokit és pihenek. Jó ötlet, ez tetszik. Készítsd a forró csokoládét. Gyere velem! Megyünk mi is! Az első rész végére értünk. Hamarosan folytatjuk. Addig is látogassanak el weboldalunkra, és kövessenek minket Facebookon.
előadás volt. Azt kívánom, hogy tartsd meg ezt a természetes játékmódot. Ez a hangszer a részed. Nagyon-nagyon meg vagyunk hatva. A fődíj lehetne egy pár cipő. Te kapnád a legjobb cipőt, mint hamupipőke. Én neked adnám. Hallgassatok komoly zenét, amikor lazítotok, és amikor utaztok. Kövessétek be, jól csinálja, sziasztok! Jó estét! Folytatódik a Virtuózok Visegrádi 4+ műsor döntője. A gyerekek már napokkal korábban megérkeztek Budapestre, hogy megkezdjék a felkészülést a döntőre. De még egy igazi virtuóz számára is fontos a kikapcsolódás, aminek ez alkalommal a Magyar Zeneháza adott otthont. Az építészetileg is különleges, innovatív zenei kiállításon maga az igazgató, a Virtuózok magyar epizódjainak állandó zsűritagja, Batta András kalauzolta végig őket. Amikor felébredtem, arra gondoltam, hogy ez egy szuper jó nap lesz a kemény megmérettetés előtt. Végre valami más a gyakorláson kívül. A Magyar Zeneházában vagyunk. Egy gyönyörű és meglehetősen új intézményben. Tavaly nyitottunk. Üdv a Magyar Zeneházában. Batta András igazgató vagyok, egyben a Virtuózok zsűriének régi tagja. Remélem élvezni fogjátok ezt a kis időt ebben a gyönyörű intézményben. Azt hiszem, ez talán a ház legnépszerűbb része. Az európai és a magyar zenéről szóló kiállítás. Most pedig itt vagyunk. Doboljunk egy kicsit. A ház fő célja, hogy megszólítsa a fiatalabb generációkat, és hogy megmutassa a fiataloknak a zene csodáját. Bemutatjuk a zene erejét, és a zene kapcsolatát a természettel. Szerintem sok gyerek számára ijesztő a koncertek hangulata. A szimfonikus vagy filharmonikus zenekarok. De ha a zeneoktatásban a boldogságra, a zene erejére helyeznénk a hangsúlyt, szerintem több gyerek érdeklődne. Most Liszt Ferenc varázsdobozát látjuk. Megtudhatunk néhány részletet a műveivel kapcsolatban. Ez egy szellemzongora. Soha nem láttam még ilyen modern kiállítást. Számomra talán a legizgalmasabb rész Mozart és a holografikus Don Giovanni volt. Most jön Mozart, és a Postakürt szerenádot halljuk. Remélem tetszett ez a kis zenetörténeti kirándulás itt Budapesten, és megismerhettétek egy kicsit a budapesti zenei életet és a virtuózok életét. Legyetek ti is mindig virtuózok! Folytassuk a műsort egy igazán különleges tehetséggel. Ez a versenyző élő példája a műsor inspiráló erejének. A következő fiatal zenészünk egy igazi úriember, aki nagy rajongója Prokofjevnek, aki a kedvenc zeneszerzője. Nehéz év volt számára az idei, mert háború dúl a hazájában. A nehéz időszakokkal gyakran a zene és a művészet segített neki megbirkózni. Érkezik a 20 éves Timofij Zserepcov Ukrajnából. Úgy gondolom, hogy a zene a szeretet legfontosabb nyelve, és a sötétség elleni küzdelem egyik fegyvere. A nevem Timofij Zserepcov, 20 éves vagyok. Ukrajnából érkeztem és zongorán játszom. 2022. áprilisában, amikor Ukrajnában megkezdődött a teljes invázió, én diákként és zenészként elhagytam az országot. A zongorára úgy tekintek, mint a barátomra.
akivel beszélgethetek, amikor nagyon feldúlt vagy nagyon boldog vagyok. És úgy gondolom, ahogy valaki a zongorán játszik, ugyanúgy fog reagálni a zongora is. Próbáld meg a dallamot egy kicsit kevesebb fortéval. Inkább legyen espressivo. A kíséret pedig legyen egy kicsit kevesebb. Legyen színesebb. Énekeljen a jobb kéz, érted? Igen. Próbáld meg. Prokofjev első szonátáját hoztam, mert úgy gondolom, hogy ez a darab tele van érzelmekkel, és leginkább ez a mű fejezi ki azt, amit a lelkemben és a szívemben jelenleg érzek. Próbáld meg előről, és gondolj egy kicsit a dallamra. Rendben. Tudod, mire gondolok? Igen. Timofey egy tehetséges fiatal zongorista. Nehéz darabot választott. Kifejező ez a zene, ő pedig nagyon jó technikával rendelkezik. Még a bal keze is nagyon jó. Azt hittem, hogy ezt a darabot nagyon nehéz előadni az ő korában, de úgy játsza, mint egy zseni. Már nagyon várom a műsort, és remélhetőleg hamarosan találkozunk. Köszönöm szépen. Sok sikert, minden jót kívánok. Azért vagyok itt a virtuózokban, hogy megmutassam az embereknek, hogy igenis vannak szép pillanatok az életben. Nyisd ki a lelked ajtaját, és hagyd, hogy a közönség hallja és érezze a zenét. Ez a te napod. Sok szerencsét. Köszönöm. Szia! Veled vagyok. Mielőtt színpadra lépek, átgondolom az előadást. És ilyenkor büszke vagyok arra, hogy a játékomon keresztül megérinthetem a közönségben ülő emberek szívét. A színpadon Timofey Zserepcov Ukrajnából.
Ez csodálatos volt. Köszönöm. Csodálatos. Timothy, hogy érzed magad? Fantasztikusan. Fantasztikusan? Örülök, hogy itt lehetek. Mi is örülünk, hogy itt vagy. Nagyon különleges vagy számunkra. Úgy hallottam, hogy különleges oka van annak, hogy éppen ezt a darabot választottad. Igen, mert jelenleg tökéletesen tükrözi az érzelmeimet a hazámban zajló háborúval kapcsolatban. Egy kiáltásra emlékeztet. Ez nagyon komoly érettségre val, hogy a zenén keresztül beszélsz, és a zenén keresztül mutatod ki az érzelmeidet, amikor ilyen súlyos dolgokról van szó. Harvey, mit éreztél a produkciót hallgatva? A közönség részeként. Pontosan azt, amire Timothy utalt. Nekem egy az egyben ez jött át. Nagyszerűen adtad elő, és úgy gondolom, hogy megmutattad a szenvedélyt és a dühöt, amely most a hazádat jellemzi, és ezért kijár a dicséret. Nagyon hatásos volt ez a produkció. Különleges hangulatot teremtettél, és a varázslatos hangok világába kalauzoltál minket. Nagyon jól sikerült. Nagyon-nagyon meghatódtam. Nekem néha egy kicsit hiányzott a belső egyensúly, mármint a dinamika. Talán egy kicsit jobban ki lehetne dolgozni, jobban lehetne hangsúlyozni a sok millió hang közül némelyeket. A dinamika belső egyensúlya új színeket és új értelmet hozna a játékodba. Köszönöm szépen. És tényleg gratulálok, csodálatos volt. Amikor ilyen darabokat hallok, mindig csodálattal tölt el az, hogy a kezek mintha függetlenek lennének egymástól bizonyos zongoristák esetében. Vannak olyan előadók is, akiknél a két kéz együtt van, és csak néha variálják meg a dinamikát. Nálad az volt az érzésem, hogy a két kéz mintha két külön életet élne, mintha külön akarat vezérelné. Tökéletes egységben voltak, mégis az egyik játéka teljesen eltért a másikétól. Hihetetlen élmény volt. Gratulálok neked. Megmutattad a mélységeket, és azt, hogy mit jelentenek a nehézségek egy művész életében. A történelemből tudjuk, hogy a nagyművészek akkor alkották a legnagyobb műveiket, amikor az életük nem volt könnyű. Annyit mondanék még, hogy nem számít, hogy milyen nehéz időszakon megy keresztül valaki. Isten nem feledkezik meg róla. Mindennek megvan a maga ideje, és remélem, hogy mindenkinek sikerül átvészelnie ezeket a nehéz időket. Pontosan. So much for us. My big respect for you. Really. Thank you. Thank you. Your country is very proud of you. Nagyon büszkék vagyunk rád. A színpadról üzentem a közönségnek, és remélem, hogy mindenki úgy megy haza, hogy az előadásomban talált valamit, amivel gazdagabb lett. Kedves zsűri, ez az a pillanat, amikor döntenetek kell a pontszámokról. Értékeljétek Timothy produkcióját 1-től 10-ig. Nagyszerű volt! Tényleg lenyűgözött. Megölelhetem? Természetesen! Egy egész zenekart hallottam, mintha Prokofjev teljes zenekari partitúrájából játszaná. Igazán lenyűgöző volt. Már akkor érezni lehetett az energiát, amikor még csak felkészültél a kezdésre. Nekem tényleg teljesen elakadt a szavam. Köszönöm. Egyre több itt a zongorista. Igen. Tényleg. Ki ne emlékezne a mezitlábas hegedűsünkre? A most következő cseh versenyző 5 éves kora óta hegedül. Bár eleinte dobolni szeretett volna, ma már el sem tudja képzelni, hogy más hangszeren játszon. A hegedűben megtalálta mindazt a szenvedélyt, ami folyamatos fejlődésre sarkalja. Budapest különleges helyet foglal el a szívében, és a tavalyi verseny óta többször is járt a magyar fővárosban. Katerzsina Svecová egyenesen Prágából érkezett hozzánk. A nevem Katerzsina Svecová, 18 éves vagyok. Hegedűn játszom. Csehországból jöttem.
A virtuózok verseny azért fontos számomra, mert rengeteg csodálatos élményt adott. Azért jöttem vissza a virtuózokba, mert szerettem volna találkozni a régi barátaimmal. És persze szerettem volna újra zenekarral játszani. Szeretem Budapestet. Ahányszor itt jártam, csodálatosan éreztem magam. Szeretném még jobban felfedezni. A tavalyi év nagyon nehéz volt számomra, mert sok versenyem és vizsgám volt. Volt egy fülgyulladásom is, és ráadásul eltörtem a jobb könyökömet. Rosszabb sérülésem nem is volt még. Szóval nem volt könnyű, és nem tudtam annyit gyakorolni. A karom még mindig nem gyógyult meg teljesen, de muszáj hegedülnöm, mert ez az életem része. Annyira elmélyültél a zenében, hogy nem is vettél észre. Örülök, hogy találkoztunk, Katerzsina. Nagyon szépen játszol. Ez a piano rész gyönyörű. Itt próbálj meg egyé válni a zenekarral. Tudom, hogy ez nagyon nehéz, de használd fel minden energiádat, és használd a karizmádat. Jó, hogy ilyen mentorom van. Peter jó tanácsokat adott nekem. Sok sikert kívánok. Élvezd a zenét, és légy önmagad. Használd a benned lévő energiát a lehető legjobban. Köszönöm szépen. Nagyon izgatott vagyok, hogy színpadra léphetek, és előadhatom a darabomat a zsűri előtt. Nagyon remélem, hogy tetszeni fog nekik. Mezitláb fogok játszani, mert így egyszerűen szabadabbnak érzem magam, és kevésbé izgulok. Nagyon izgulós vagyok, úgyhogy ez sokat segített, és mostanában már sokkal jobban érzem magam. A színpadon Katerzsina Svécová, Csehországból.
Katerzsina! Jól látom. Ismét mezitláb. Igen. Bizony. Ez már a védjegyeddé vált. Nem tudom, talán. Lehet. Talán? Miért is ne? Ez valami olyasmi, amitől jól érzed magad. Ez számodra a természetes. Igen. Akkor mondhatjuk. Aztán egy nap majd felhúzod a cipőt, és a közönség megőrül, hogy ez a hegedűs most nem mezitláb játszik. Azt tudjuk, hogy szereted Budapestet, és ahányszor visszajössz ide, mindig találsz valami izgalmasat. Idén volt valami különleges élményed, valami olyasmi, ami inspiráló lehet számunkra is. Nem is tudom. Először vagyok itt a Zeneakadémián, és ez egy nagyon inspiráló hely. És mindig találkozom új emberekkel, akik nagyon kedvesek. És itt érzed magad jobban ebben a koncertteremben, vagy a tévéstúdióban? Egyértelműen itt. Ez látszik is rajtad. Ez a te helyed. Szerintem Hauser is sok jót fog mondani a produkciódról. Szóval, ha készen állsz, Csak kedvesen. itt az idő, hogy megtudjuk, mit gondol Hauser. Ejha! Te is sokat játszol cipő nélkül. Igen, a fődíj lehetne egy pár cipő. Jó ötlet, ez tetszik. Te kapnád a legjobb cipőt, mint hamupipőke. Bizony, én neked adnám. Igen? Nos, először is, tavaly már hallottunk téged. És azt kell mondanom, hogy sokat fejlődtél tavaly óta, úgyhogy gratulálok. És ez a darab nagyon nehéz. Nagyon nehéz, technikás, és sok benne az ismétlődés. Legközelebb, ha ilyen darabot választasz, talán még inkább szabadjára engedheted a fantáziádat, hogy még érdekesebbé tedd, mert ez a zene folyton csak ismétlődik és ismétlődik. Szóval a jövőben lehetsz még játékosabb. De összességében fantasztikus előadás volt. Köszönöm szépen. Köszönöm. Köszönöm szépen. Brává! Láttam ám, hogy Gabriella, aki szintén Csehországból érkezett, természetesen végig mosolygott az egész produkció alatt. Mire gondoltál? Micsoda gyönyörű előadás volt. Énekeltél a hegedűn, és örülök, hogy ezt a darabot választottad, mert 2024 a cseh zene éve lesz. Nem csak Smetana, hanem Dvořák évfordulóját is ünnepeljük. Örülök, hogy ma te képviselted a hazánkat. Ez a darab nyilvánvalóan nagyon nehéz, és a személyiség két különböző oldalát mutatta meg. Két szélsőség jellemzi, nagyon szenvedélyes, és ezt a szenvedélyt megkaptuk tőled. Az elején egy kicsit bizonytalan voltál, de szerintem könnyen orvosolható. Arra gondolok, hogy egy kicsit jobban figyelj a zenekarra, és teremts kapcsolatot a karmesterrel. De ez olyasmi, ami a gyakorlással és az idő múlásával magától megjön majd. Hallottuk, hogy nemrég eltörted a kezedet, és tudom, hogy nem olyan régen kezdted tanulni ezt a darabot, de fantasztikus voltál. Fényes jövő áll előtted, szerethető vagy, és megmutattad nekünk az érzelmeidet. Nagyon szép volt. Gyönyörű darab. Köszönöm. Gratulálok, ügyes voltál. András, te mit gondolsz Katerzsina produkciójáról? Először hallottalak, és teljesen meggyőztél, nagyon élveztem a játék stílusodat. Dvořák zenéjének minden fontos jellemzőjét hallottuk. Benne voltak a népies elemek, a bőséges kifejező erő, az elegancia, a mélység, a poézis, mind együtt volt az előadásodban. Azt kívánom, hogy tartsd meg ezt a természetes játékmódot. Csodálatos voltál. Nagyon szépen köszönöm. Természetes játékmód. Igen, ez természetesen jön belőle, de azért sok kemény munkával is jár, igaz? Igen. Tudom, ezt minden művész tudja, így aztán még inkább kijár neked a gratuláció. Nagyon szépen köszönöm. Csodálatos volt, ügyes voltál, és nagy tehetség vagy. Köszönöm szépen. Katerzsina! Köszönöm szépen. Azt hiszem, a zsűrinek tetszett az előadásom. Sok jó tanácsot kaptam tőlük, és megpróbálom kijavítani az általuk említett dolgokat. Nagyon örülök, hogy Hauser azt mondta, hogy sokat fejlődtem tavaly óta. Hálás vagyok érte. Itt az idő, hogy egy pillanatra én is levegyem a cipőmet, mert Katerzsina után úgy érzem, nekem sincs már szükségem ilyen magas sarkakra. Én is megtehetem így, né? Végre én is szabad vagyok. Igaza van a cipővel kapcsolatban. Arra kérlek titeket, hogy beszéljétek meg a benyomásaitokat, és pontozzátok az előadást.
Maestro, mit gondolsz? Azt hiszem, hogy ez egy nehéz darab volt neki. Tudod, ez egy olyan dolog, hogy itt minden lehetőséged megvan arra, hogy valami igazán újat mutass. De szerintem megvan ez benne. Csak több időre van szüksége, a tempón kell dolgoznia. Hölgyeim és uraim, eljött az idő. Kérem, írjátok fel a pontszámokat. Tudom, hogy nehéz feladat, amin sokat kell gondolkozni és át kell beszélni, de köszönöm, hogy döntöttetek. Ezt nevezem csapatmunkának, közben visszaveszem a cipőmet. Katerina! Gratulálok! Csodálatosan játszottál, és örülök, hogy Dvořákot választottad. Vannak nekünk is olyan zeneszerzőink, mint Liszt Ferenc, Bartók Béla, akik kifejezik a nemzet igazi szellemét. És milyen volt a közös munka Petárral? Nagyon jó volt. Mindent megcsinált. Természetesen. Beszéltünk Petárral a sérülésedről. Még mindig vannak fájdalmaid? Igen, még mindig vannak problémáim. Eltört a jobb könyököm, és úgy érzem, ez a lehető legrosszabb sérülés, ami egy hegedűst érhet. Ezért külön megérdemelsz még egy tapsot, mert ez nem semmi. Köszönöm szépen, hogy itt voltál a sérülésed ellenére, és hogy ilyen gyönyörű darabot játszottál. Köszönjük szépen! A következő versenyző a virtuózok egyik legismertebb magyar arca. A legelső magyarországi verseny első abszolút győztese volt 2014-ben. Azóta mintegy 900 koncertet adott. Több mint 33 országban turnézott, szólistaként több mint 20 zenekarral és 19 karmesterrel dolgozott együtt. A világ legnagyobb koncerttermeiben lépett fel. A virtuózok a második családja, ahol a klasszikus és a kortárs zene egyaránt életre kell. Most úgy döntött, hogy kipróbálja magát a nemzetközi mezőnyben is, mert jó példát szeretne mutatni a fiatalabb zenészeknek, és arra szeretné ösztönözni őket, hogy mutassák meg magukat, hiszen a műsor előtt őt sem ismerték. De a virtuózoknak köszönhetően most azt az életet éli, amit mindig is szeretett volna. Te már jártál itt? Én már 12 éve járok itt, de együtt még itt nem jártunk. Na, ez az első. Lugosi Ali Dániel! Sziasztok! Lugosi Dániel Ali vagyok, 24 éves. Klarinéton játszom már vagy 12 éve. 2014-ben én voltam a virtuózok versenyének első győztese. Olyan virtuózitás volt a játékodban, amit követni is nehéz volt, és olyan pimasz vagy, hogy az nem igaz. Egy valakit választani kell. Lugosi Dániel Ali. Hölgyeim és uraim, a Tinik korcsoportjának győztese tehát Lugosi Ali. Ebben a 10 évben a virtuózokkal keltem és feküdtem. Ebben a 10 évben nagyon sok tapasztalatot szereztem a virtuózokkal, és meg annyi szép pillanatot. Szeretek Budapesten élni. A város gyönyörű, és különösen azért kedves nekem, mert itt lettem híres zenész. Ez most az utolsó lehetőségem, hogy itt legyek, és részt vegyek ebben a csodálatos versenyben. Bravo! Köszönöm szépen. Hallottalak próbálni, és egyszerűen lélegzetelállító volt, mint mindig. Először akkor szerettem bele a játékodba, amikor együtt léptünk fel. 2021-ben. Így van. Ez egy B-s klarinét. A Mozart verseny pedig eredetileg A klarinétra íródott, úgyhogy ma 2 klarinétot hoztam. Szerintem Ali nagyon tehetséges fiatalember. Csodálatos zenész, aki igazán szenvedélyesen szereti a zenét. A célom az, hogy népszerűsítsem a komoly zenét a közösségi médiában, és hogy megmutassam a közönségnek, hogy a művek, amiket játszom, és a játékom nagyon szép, és nagyon érdekes lehet a hallgatóság számára. A színpadon Lugosi Ali Magyarországról.
Köszönöm szépen. Ali, gratulálok, megölelhetlek? Igen. Ez csodálatos volt. Jó gyorsan játszottál. Próbáltam követni az ujjaidat, de alig sikerült. Gratulálok. És a ritmus? Minden nagyon különleges volt. Legalábbis számomra. De tudom, hogy már az egész világ szeret téged. Erről jut eszembe, úgy hallottam, hogy a klasszikus zenét akarod népszerűsíteni a közösségi médiában. Igen, így van. Akkor jó, mert itt van a telefonom. Úgyhogy kérlek, tedd meg itt mindannyiunk előtt, hogy 2 mondatban elmondod, miért menő a klasszikus zene. 30 másodpercben. Egy Insta sztori lesz, jó? Rendben van? Igen. Akkor kezdjük. Sziasztok, itt vagyok a Virtuózok színpadán, Alival. Sziasztok. Ő a klasszikus zene jövője, sőt, ő maga a klasszikus zene. És szerinte ez egy nagyon menő dolog, miért? Mert a zene inspirál minket. Jól jön, amikor lazítunk, utazunk, vagy bármi más csinálunk. Lazítás, utazás. Hallgassatok komoly zenét, amikor lazítottok, és amikor utaztok. Ezt jól megmondtad a zsűri előtt. Még egyszer gratulálok neked. Ez jó volt. Kicsit más választ vártam, de így is jó volt. Kövessétek be, mert jól csinálja. Sziasztok! Sziasztok. Ez tetszett. Kíváncsi vagyok, vajon a zsűri is ilyen hangnemben nyilatkozik-e rólad. Erika? Szereted Alit, ugye? Persze, és ezt tudja is. Igen. Igen. Mert te vagy a Virtuózok családjának első gyermeke. És az első gyermek mindig különleges. És te nem csak különleges vagy, te kivételes vagy. Régóta ismerlek, de mindig meglepsz. Nem ismersz határokat. Tudatos vagy, magabiztos vagy, tele vagy zenével.
És nem szívesen mondom ezt, de ez a hangszer tényleg a részed. Tényleg ott van a testedben, a lelkedben, mindenben. Szóval, amikor játszol, az tényleg feldobja a hangulatot. Tudom, hogy sok mindent megéltél születésed óta. Egyszer fent, másszor lent. De ezt kell folytatnod. Vidd el az embereknek a komoly zene üzenetét, mert ez a te hivatásod. Maestro Plácido Domingo, oszd meg velünk, hogy mit gondolsz Aliról. Az operában nagyon sok olyan pillanat van, amikor a klarinét és a basszus klarinét tragikusan hat. De most a másik szélsőséget láttuk. A hangszer örömteli, csodálatos, rendkívüli regiszterét. És te egy nagyszerű művész vagy. Tudjuk, hogy mennyi koncertet adtál, és biztos vagyok benne, hogy fényes karrier előtt állsz. Nagyon meghatottunk. Köszönöm. Biztos vagyok benne, hogy egy álmod vált valóra most, hogy ezeket a szavakat hallod. Harvey, van valami, amit még hozzátennél? Szerintem saját zenekart kellene alapítanod, mert annyira együtt muzsikáltál ezzel a zenekarral. Ebbe beletartozik az előadásmódod, a viselkedésed, az, ahogyan átadtad a zenét és az empátiád. Szerintem saját zenekart kellene alapítanod, mert szerintem ez a te jövőd. Tudod, a jazz világában ott van Benny Goodman és Artie Shaw, és a hozzájuk hasonló, de a klasszikus világban ez nyilvánvalóan nem így működik. A maestro is mondta, nagyon sok lehetőség van a hangszeredben, különösen az az öröm, amit megmutattál nekünk, és ahogyan előadtad, zseniális volt, szép volt. Köszönöm szépen. Szeretnék feltenni egy kérdést, Ali. Tetszett az előadásod. De mivel veled együtt mi is itt többen hivatásos zenészek vagyunk, a mi szemszögünkből elgondolkodtál már azon, hogy mi a közönség szerepe az előadás során? Igen. Van erről egy elképzelésem, de csak magyarul tudom elmondani. Rendben, halljuk. Nekem az az elképzelésem, hogy a zenész sokszor a színpadon egyfajta faként nyúlik föl, és az ágaival körülveszi a közönséget. És az a feladatunk szerintem művészeknek, hogy kiemeljük a lelküket a napi problémákból, és egy kicsit onnan fönt fölhozzuk ide, ahol mi vagyunk. Ezek szép gondolatok. Ez az egyik dolog. A másik pedig a közönség bevonása. Az is fontos. És neked sikerült mindannyiunkat bevonni. Igazán varázslatos volt. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm. Nagyon büszkék vagyunk rád. Köszönöm szépen. Még egyszer köszönöm. Gratulálok, igazán csodálatos művész és csodálatos ember vagy. Köszönöm szépen. A fellépés tényleg lenyűgöző volt számomra. A nagy terem hihetetlen volt. A zenekar csodálatosan kísért. És öröm volt számomra, hogy ilyen nagyszerű zsűritagok előtt játszhattam. És megoszthattam velük, hogy mit gondolok a komoly zenéről. Nem csak a játékom által, hanem szavakban is. Egy igazi rockstar. Szerintem mindketten tudjátok, hogy milyen egy rockstar. A rockstar képes megszólítani a közönséget. Szívből jön és szívhez szól a zenéje. És ez az, amitől megvadulnak az emberek. De szerintem benne megvan ez. Szerintem is. Sejtem, hogy szerinted nem. Amiatt, ahogy a száját mozgatja és ahogyan énekel. Számomra zavaró volt. De túlzás ez? Igen, valószínűleg túl sok volt. Bizony nem tudott uralkodni magán. Egyszerűen ez jött belőle. De én átéreztem, amit ő érzett. Sokkal természetesebbnek éreztem, mint amit korábban láttam. Remélem, hogy a pontózólapokon is látni fogjuk, hogy milyen különleges volt ez az előadás. Lehet 100 pontot is adni? Rajtam nem múlik. Erika, nem én írom a szabályokat.
Örülök, hogy látlak. Gratulálok! Köszönöm szépen. Van egy kis ajándékom számodra. Nézd meg ezt a képet. Ó, ez igen. Ezt nézd meg. Neked adom. Egyáltalán nem változtál. Misi aláírhatná. Igen, alá kell írnatok egymásnak. Kicsik voltunk. Igen, 10 évvel fiatalabbak. Emlékszel valamilyen tanácsra, amit 9 évvel ezelőtt kaptál? A 2014-es műsor minden egyes másodpercére emlékszem. Nagy élmény volt. És most a zsűri elnöke, Maestro Plácido Domingo és Dimas egy fantasztikus extra produkcióval érkezik a színpadra. Ad verno
A döntő első része véget ért, 6 versenyző már bemutatkozott, de további 5 ifjú tehetség áll majd színpadra a következő részben. Ahogy játszol? Nagyon virtuóz vagy, sokat fejlődtél. Te vagy a 21. század legnagyobb hegedű művésze. Felemelő és megható pillanatok várnak ránk. Vajon kik lesznek az országonkénti győztesek? Kik vihetik haza a bruttó 5000 eurós nyereményt? Könyvbe lábadt a szemem. Nagyon megható volt számomra. Őrület, amit csinálsz. Köszönöm. Jövő héten folytatódik a Virtuózok Visegrádi 4+ döntője. Tartsanak velünk, szurkoljanak kedvenceiknek, hiszen ők a klasszikus zene jövője. Та в холоді зараз моя душа. A műsor főtámogatója az MVM. A műsor támogatta a Vízangyal. A műsor és a tehetségek támogatói